Volt egy írdatlan szép kurva, majdnem összejöttünk egyszer. Hogyha mindenkivel lefekszel, nekem akkor is te tetszel. Mikor be voltam rúgva múltkor, a nyakadba hánytam. Hát nem vágottam be, hogy helyben meg is bántam. Emlékszem, olyan boldog voltál, hogy rögvestökön rúgtál. Abban nem volt semmi nőiesség, csak izomból, csak durván. Úgy érzem, drágám, ott lett szerelmünknek vége. Mikor a magas sarkú cipőt hegyeben fúródott a herénybe, csak csöpögött a ruhádról a hányásom a betonra, hogy a holdfényében ragyogott a visszakapott vodka. Úgy már nem voltál mese szép, a szagot sem volt meggyőző. Arrébb is álltam, mert féltem, hogy ez fertőző. Ilyen lehetőség nem lesz több, a jövőmet már látom. Piros bőrtangában táncolok egy buzi fesztiválon. Régebben olyasmiket gondoltam, hogy majd különleges leszek, hogy én nem csak úgy reppelek, hogy majd mindenki szeret. Aztán ráébredtem arra, hogy én sem vagyok kurva jó. Hallgatnak pár százam, azt hiszem ráfáztam. Azt hiszem ráfáztam. Azt hiszem ráfáztam. Azt hiszem ráfáztam. Eddig sokszor páros lábbal rúgott ökön az élet. Mocskosult fájt mindegyik, de azért is tovább lépek. A hátam mögött beszéltek, mikor mindent átláttam, de mindig meghátráltam. Azt hiszem ráfáztam. Volt egy másik lány, emese blúza, jó mélyen kivágott. Őt annyira megszerettem, hogy majdnem vettem neki virágot. De berágott rám akkor, mikor lelöktem a lépcsőn. Nem sérült meg komolyan, sőt egy hétre rá hétfőn már annyira jól volt, hogy ordibált is velem. Én csak mentettem a mentetőt, hát ez van Istenem. Még a kórházi ágyon véletlen ráültem a lábára. Sem mosolygott, majd belesikított a dopárkába, pedig én nem akartam rosszat, sőt, vittem neki sportszeretet, mindenki gyúrt latin csávó, megirigyelni a módszeremet, ahogy a nőkkel válok. Esküszöm tanítani való, legalább egy őszinte csőd tömeg vagyok, nem holmit csaló. Történt még egy más, de azok már csak részletek. A mobiltelefonomra akkor új üzenet érkezett. Gyűlöllek kedvesem, ezt írta nekem emese, de nem nevettem, mert az SMS-e, fele SMS-e, de egy percset el bele. Már a pohár alját pásztáztam, néha ő a legjobb pajtásom. Azt hiszem ráfáztam. Azt hiszem ráfáztam. Azt hiszem ráfáztam. Már megint.